Mutatom nektek az életem, reggel 80 keresztbe áll a szemem. Munka előtt egy felest még bedobok, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Fél liter pálinka az asztalon, egy kocsi ára biztos lecsúszott a torkomon. Szólj rám, ha egyszer véletlen nem lenne alkohol a véremben. Tutira emlékszem, hoztam cigit, de sehol sincs. Összes zsebemben néztem, de hiába eltűnt mind. És ezt a szarkamerát is vinnem kell, nincs operatőr. Hol ígyak most, hogy bezárt a József és a gödör? Feliskeltem és felöltöztem, valami hiányzik. Nem gyújtottam még cigire, ráadásul pipám sincs. Eszívnék már bármit, újságot, levelet vagy avart. Történhet bármi, én csak tovább szívom ezt a szart. A tüdőszűrő orvos sírva mondta, elég lesz. Én az arcába fújtam a füstöt és leléptem. A tüdőmbe zárom a nikotint és kilégzek. Tudom, furcsa, de engem már csak ez éltet. Eddig sem adtam fel a cigit, ezután se fogom. Akkor sem, ha kitrony lesz a Marlboro a piacon. És ha a tüdőmbe krepál, az nagy íben lesz a rom. Mindig ott lesz velem a pelmelabon a helikon. Nincs pénzem, csetelek az interneten, de ez a Facebook nem való nekem. Nem látom tisztán a honlapot, inkább lemegyek a kocsmába, azt iszogatok. A többi vendég pohara az asztalon, ha úgy tartja kedvem, akkor beleiszom. Ez nem tetszett neki, éreztem, rám fogta a kés, remélem életlen. Emlékszem, egész mást akartam ezelőtt 10 perccel. Nem gondoltam, hogy baj lesz, ebből nem fogom fel épésszel. Kellett egy negyed óra, hogy rá tudjak jönni, hogy ami meg fog ölni, az nem a Johnny Walker, hanem egy alkoholista ember, aki gyorsabban sprintel, mint Usain Bolt Pekingben. És nézd meg, nagyobbat ugrik, mint Batman. Esélyem sincsen, kigyúrt meg minden. Ez fájni fog, érzem. És ekkor kaptam a csávótól egy rohadt nagy pofont, a korát, amit talán földre vitte volna Tyson. Én már a levegőben elájultam, terveztem a bosszút. A földre esés fájt, de ilyen a box. És nem volt senki, aki segített volna, úgyhogy magzatpózban átvészeltem az ütéseket sorra. Úgy is tudtam, hogy egyszer elfárad, és akkor tökörrugom nagyon. Tudom, hogy nem a legkorrektebb, de a véleményt mind lesz szarom. De nem fáradt el a csávó kicsit sem, és én csak feküdtem remegve. Veretsz engem reggelig, de az jusson eszedbe, mikor engem ütsz, kicsikét magadat is bántod. Mert fájni fog az öklöd, és összevérzem a kabátod. Nem kell, hogy arról szóljon minden nóta, mekkora alkesz vagyok. Nem kell, hogy azt hidd, én bárhol bármit megiszok. 10 éve próbálok pia helyett mást inni, de én imádom a piát, és a pia imád engem. Ennyi. Kicsit még mindig fáj a fejem, az egyik fogam még mindig keresem. De nyugi, már elég jól vagyok, mivel gyógyító pálinkát kortyogatok. Nekem is szarnapomot mondhatom, csak egy kuberrel csiket sikerült szívnom. Nem hagytad ki a sapkádat véletlen. Ó, arról hatanyát azt elfelejtettem. Hangkutya vagyok, gondolom nem érted. Mit keres te beszélő kutyakör 10 helyet? Furcsa lehet nagyon, ezt én megértem. Ne legyél rasszista, kutya is reppelhet. Voltam rossz kutya, pórázom vezetnek. Fél tőlem mindenki, a kutyák meg remegnek. Tudom, bár úgy tűnik, nem vagyok tökéletes. Én ételfüggő vagyok, bulimiás és kényszeres. Sokszor volt nekem, miután kidobtak a menhelyről, hogy nem volt kajám, és éheztem az éhségtől. De most már jól megy a sorom, jobbra nem válthatnék, de mindig addig szabálok, míg a belem szakad szét. Nem vagyok nagy kutya, aki szinte mindent megehet, vagy gazdag galom sarja, aki bármikor megehet bármit. Nekem egy macska se számít, kiskoromtól kezdve csak a pedigrépát csábít. Mama,